Üdv szeretettel köszöntök mindenkit, én Kálmán Tamás vagyok, és ebben a részben olyan vígjáték sorozatokat szeretnék bemutatni, amelyek igazán alkalmasak arra, hogy angolul tanulj belőlük a koronavírus idején. Mielőtt azonban elkezdenénk, egy bejelentést szeretnék tenni. Amíg ez a járvány tart, úgy döntöttem, hogy mindkét tréningemre 50%-os kedvezményt adok, az ebből befolyó összeg felét pedig a Szent László Kórháznak ajánlom fel. Úgyhogy úgy gondolom, hogy ezzel mindenki nyer, te egy értékes és használható tudáshoz juthatsz féláron, tehát nagy kedvezménnyel, a kórház pedig anyagi forrásokhoz juthat. A tréningeket a videó leírásában találod egy letölthető önéletrajz mintával együtt. Nos, amikor szinte csak rossz hírek érkeznek hozzánk, akkor én úgy gondolom, hogy nagyon fontos a jókedv és a humor. Ezért ebben a videóban olyan végjáték sorozatokat mutatok be, amelyekkel nem csak jól szórakozhatsz, de arra is alkalmasak, hogy fejleszd az angol tudásodat. Úgyhogy nézzük is ezt a listát. Az első, a legelső, az én személyes nagy kedvencem a How I Met Your Mother, vagyis az Így jártam anyátokkal című sorozat. Ez a sitcom tulajdonképpen a Jó barátoknak egyfajta modern verziója, szintén öt New Yorki fiatal életéről szól. A történet főszereplője pedig Ted Mosby, egy építész, aki 2030-ban meséli el gyermekeinek a hosszabb történetét annak, hogy hogyan találkozott az édesanyjukkal. A jövőbeni Ted narrálja az eseményeket, amelyek a múltban történnek, 2005-től kezdve, mikor is rájön, hogy itt az ideje megtalálnia a nagy őt. Összesen 208 epizód készült ebből a sorozatból, és mindegyiknek nagyon sajátos, egyedi a humora, ezért nagyon hamar egy kultikus sorozat lett belőle. Nyelvtanulási szempontból miért ajánlom? Nos, a Jó barátokhoz hasonlóan a sorozat nyelvezete egyáltalán nem bonyolult, bár elég sok slang kifejezést tartalmaz, rengeteg olyan szó összetétellel találkozol majd az epizódok során, amelyek a társasági élettel, a randizással, a csajozással kapcsolatosak. Ezen kívül az egész sorozat, az összes évad egy nagy egészet alkot, úgyhogy biztosan végignézed majd az évadokat, mert szeretnéd megtudni, hogyan is találkozott Ted jövőbeni feleségével. A második számú ajánlatom a Simpsons, vagyis a Simpson család. Most tulajdonképpen ez egy felnőtteknek szóló rajzfilmsorozat, biztos, hogy te is láttál már belőle epizódokat. Egy középosztálybeli amerikai család életén keresztül mutatja be az amerikai kultúra és társadalom mindennapjait, nagyon érdekes szemszögből és nagyon sok humorral. Ez a többiekkel ellentétben egy jelenleg is futó sorozat. A Fox Studio berendelte a 31. és a 32. évadot is, úgyhogy összesen az epizódok száma eléri majd a 713-at. Nyelvtanulási szempontból tény, hogy a karakterek elég gyorsan beszélnek ebben a sorozatban, ezért lehet, hogy többször meg kell nézned majd egy-egy jelenetet, hogy minden világos legyen és minden poén üljön a helyén, de a dialógusok itt is tel is tele vannak amerikai slang kifejezésekkel és a mindennapi életből vett szófordulatokkal, ezért egy nagyon izgalmas kihívás lesz megérteni és feldolgozni az egyes epizódokat angol nyelven. Harmadik számú ajánlat a The Big Bang Theory, vagyis az agymenők. Egy korábbi epizódban részletesen foglalkoztam már ezzel a sorozattal. Az amerikai televíziózás történetének egyik legnépszerűbb sorozatáról van szó. Ugye a történet a kaliforniai Pasadena városában játszódik. Itt él egy bérelt lakásban két főszereplőnk, a kísérleti fizikus Leonard, vagyis Leonard magyarul, és az elméleti fizikus Sheldon Cooper, de életüket már az első epizódban teljesen felborítja, hogy egy nagyon csinos szőke pincérlány érkezik a velük szemben lévő lakásba. Na most a két zseninek a gondolkodásmódja és a kockassága merőben eltér az átlagos életet élő emberek életvitelétől és gondolkodásmódjától, és tulajdonképpen ez adja a sorozat fő humorforrását.
Nyelvtanulási szempontból a sorozat nyelvezete viszonylag könnyen érthető és feldolgozható, az epizódok témái pedig kivétel nélkül szinte nagyon-nagyon érdekesek. Habár a főszereplő tudósok miatt elég sok a tudományos zsargon, ennek ellenére, hogy én a diákjaimmal beszélgettem, azt látom, hogy a kezdő nyelvtanulók is megértik a fő cselekményvonalat angol nyelven. Úgyhogy a sorozat egy nagy nyelvtanulási kaland, és kifejezetten alkalmas arra, hogy akár több epizódot is megnéz egymás után. És végül a negyedik számú javaslat a The Office, vagyis a Hivatal című sorozat. Azoknak ajánlom ezt a sorozatot, akik az üzleti angoljukat is szeretnék szinten tartani a vírus ideje alatt és a karantén alatt. Ugye ez a sorozat műfaját tekintve egy úgynevezett mockumentary, vagyis egy áldokumentumfilm, egy óriási papírvállalat a Dunder Mifflin Scranton városi kirendeltségeiben járunk, itt játszódnak az események, és bepillantást nyerhetünk egy multivállalat dolgozóinak mindennapjaiba és szürke életébe, és természetesen kiderül, hogy ezek a mindennapok nem is annyira szürkék. Nyelvtanulási szempontból nagyon sok olyan kifejezéssel és szituációval találkozol majd ebben a sorozatban, ami bármelyik munkahelyen előfordulhat, például rivalizálás a kollégák között, vagy egy külső ellenőr érkezése, stb. Úgyhogy a sorozat a sajátos és egyedi humora miatt nagyon-nagyon könnyen függőséget okoz. Én köszönöm, hogy megnézted ezt a listát, remélem, hogy találsz majd olyan sorozatot, ami a kedvedre való, és szinten tudod tartani ezekkel az angol tudásodat. Még egyszer köszönöm a figyelmet, viszlát legközelebb!